Üdvözlök mindenkit! A mostani videó témája: mi történik, ha megbocsátasz egy narcisztikusnak. A megbocsátás az egy mélyen emberi cselekedet, elősegíti a sebek gyógyulását, a kapcsolatoknak a helyreállását. Azonban, amikor egy narcisztikus személyiségzavarban szenvedő személyről van szó, akkor a megbocsátás dinamikája és következményei azok jelentősen eltérhetnek a szokásostól. Ennek megértéséhez fontos, hogy tisztában legyünk a narcisztikus viselkedés alapvető jellemzőivel és annak hatásaival köztük lévő kapcsolatokra. A narcisztikus viselkedés jellemzői, mint tudjuk, a narcisztikusok gyakran manipulatívak, önzőek, kontrollálóak, empátiahiányosak, viselkedésük mögött egy mélyen gyökerező bizonytalanság és önértékelési problémák húzódnak meg. Ez a fajta viselkedés különösen akkor válik problémássá, amikor a narcisztikusok különféle hatalmi játszmákba és kontrollba kezdenek bele a kapcsolataikban. Első pont, amit felírtam ide, a megbocsátás paradoxona narcisztikus kapcsolatokban. Mint mondtam, a megbocsátás az alapvetően egy emberi, egy nagyon pozitív, gyógyító cselekedet, amely segít túllépni a sérelmeken, és előmozdíthatja a kapcsolatoknak a javulását. Azonban, amikor egy narcisztikus személlyel állunk szemben, akkor a megbocsátásnak a hatásai azok gyakran ellentétesek lehetnek a vártakkal, ami különösen igaz, ha a megbocsátás az állandósult, ismétlődő és egyoldalú. Következő pont: megbocsátás, mint engedély. A narcisztikusok gyakran manipulatívak, önzőek, tehát ezeket a viselkedési mintázatokat követik, amelyeket az őket körülvevők érzelmeinek és szükségleteinek figyelmen kívül hagyása jellemez. Amikor valaki megbocsát egy narcisztikusnak, különösen, ha ez rendszeresen történik, tehát ha rendszeres megbocsátás van, akkor a narcisztikus ezt egész egyszerűen úgy értelmezheti, mint egyfajta engedélyt, vagy egyfajta jóváhagyást arra, hogy folytassa a káros viselkedését, tehát bármit megtehet. Sok narcisztikus férfinél megfigyelhető, hogy a partnerében egy olyan anyát keres, ami neki sosem adatott meg, tehát egy olyan anyát, aki feltételek nélkül elfogadja, feltételek nélkül szereti, bármit megtehet. Ezért sok narcisztikus a kapcsolat elején teszteli a partnerét, hogy meddig mehet el. Ha ezt meg amazt megcsinálom, vajon akkor is szeretni fog engem? Megbocsát nekem mindent? Eltűr mindent? Tehát folyamatosan teszteli a partnerét, a határokat felrúgja a narcisztikus, hogy meggyőződjön róla, hogy a partnere az egy jó anya számára, aki elfogadja őt, aki szereti feltételek nélkül, és tulajdonképpen bármit megtehet, annak nincs következménye. Mindent megbocsát. A megbocsátás és a következmények hiánya. Tehát a megbocsátás, ha nem jár együtt valós változásokkal és következetes határokkal, akkor megerősítheti a narcisztikusnak a hitét abban, hogy a viselkedésüknek nincsenek valós következményei. Ez különösen veszélyes, mivel a narcisztikusok alapvetően úgy érzik, hogy ők rendkívül egyedülállóak, kivételesek, mindenhatóak, mindenki felett állnak, és ezáltal mentesülnek azon társadalmi normák alól, amelyek másokra vonatkoznak. Ez a helyzet, ez pedig fenntartja és akár fokozhatja is a manipulatív viselkedést, ami hosszú távon rendkívül ártalmas a kapcsolatban résztvevő másik fél számára. Következő pont, amiről beszélni fogok, a ciklikus megbocsátás problémája. Tehát ismétlődő megbocsátás esetén a narcisztikus partnere az azt tapasztalja, hogy igen, bár rövid távon, tehát javul a kapcsolat, javulni látszik a helyzet, de úgymond ezek az idézőjeles kis jó időszakok, ezek egyre rövidebbek lesznek, ez pedig azért van, mert a narcisztikus egyszerűen megtanulja, hogy minimális vagy felületes változás az elegendő ahhoz, hogy úgymond megússza a helyzetet, és nagyon hamar ilyenkor már visszatér az eredeti káros viselkedés mintákhoz. Ez a ciklus, ez rendkívül kimerítő az áldozat számára, aki hosszú távon érzi ezeket a negatív hatásokat, mind érzelmi, mind fizikális, mind pedig pszichológiai szinten, tehát kimerül az áldozat, elfogy egyszerűen, belefásul ebbe az egészbe. Önértékelés és határok. Amikor valaki ismételten, tehát állandóan megbocsát egy narcisztikusnak, nem csak a kapcsolatnak a dinamikája változik ezzel,
hanem az áldozat önértékelése és önbecsülése is lefele megy, tehát elfogy. A narcisztikusok manipulatív és önző viselkedése, valamint a kapcsolaton belüli kontroll és hatalomgyakorlásuk hatására azok, akik ilyen kapcsolatban élnek, hát gyakran elveszítik az önbizalmukat és a képességüket arra, hogy határozottan kiálljanak a saját érdekeikért. Ez részben annak köszönhető, hogy a folyamatos megbocsátás, mint tudjuk, amely gyakran önzetlenségből és a helyzet javításának reményében történik, hát paradox módon a narcisztikusnak a viselkedését legitimálja, ezzel erősítve a narcisztikusnak azon meggyőződését, hogy tevékenységei azok elfogadhatóak, és tulajdonképpen minden következmények nélkül maradhatnak. Az ilyen kapcsolatokban pedig gyakran előfordul, hogy az áldozatok azok hosszú távon képtelenek határokat húzni, mert úgy érzik, ez csak további konfliktusokhoz vagy elutasításhoz vezethet, ami még nagyobb feszültséget okoz számukra. Az önértékelés, az önbecsülés csökkenése egy ördögi kört eredményez, ahol az áldozat az egyre inkább kiszolgáltatottá válik, miközben egyre nehezebben találja meg a belső erőforrásokat a helyzet megváltoztatására. Ez az állapot ez nem csak lelki, hanem fizikai fáradtságot, kiégést is okozhat, mivel az érintettek állandó stressz alatt élnek, és gyakran úgy érzik, hogy egyszerűen nincs kiút ebből az egész helyzetből. Ezen kívül a folyamatos megbocsátás és a határok hiányainak következményeként az áldozatok azt érezhetik, hogy feláldozzák már a saját jólétüket és boldogságukat a kapcsolat fenntartása érdekében. Ez az önfeláldozó magatartás azonban ritkán vezet tartós megoldáshoz, inkább csak fenntartja a narcisztikus személynek a toxicitását és az áldozat elnyomását. A ciklus megtörése érdekében elengedhetetlen, hogy az áldozatok felismerjék a saját értéküket és jogosultságukat a tiszteletteljes és egészséges kapcsolatra. Ez gyakran külső segítséget, például terápiát vagy különféle támogatócsoportokat igényel, ahol az érintettek megtanulhatják azt, hogy hogyan állítsanak határokat, hogyan építsék újra önmagukat, hogyan építsék újra az önbizalmukat, az önbecsülésüket egy olyan környezetben, amely elismeri, megérti, támogatja őket, tehát abban a környezetben nem tudsz meggyógyulni, amely beteggé tett. Következő pont, beszélni fogok a jó viselkedés csapdájáról, tehát a narcisztikusok azok gyakran bemutathatnak egy ilyen ideiglenesen javuló jó viselkedést, amikor azt érzékelik, hogy a kapcsolatuk az veszélyben forog, vagy amikor valamilyen céljuk eléréséhez szükségük van a másik félnek a jó indulatára. Minden narcisztikus, ez fontos tudni, hogy nagyon erős elhagyatottságérzésekkel küzd. Ez a jó viselkedés, idézőjeles jó viselkedés, azonban gyakran tőlük csupán egy stratégiai lépés, aminek az a célja, hogy megnyugtassák a partnerüket, hogy majd most minden szép, most minden jó lesz, most minden meg fog változni, vagy elnyerjék a partnerük támogatását és a bizalmát. Mert valami nagyon fontos cél van, amit el szeretnének érni, meg szeretnének kapni. Ebben a fázisban a narcisztikusok nagyon is hajlamosak arra, hogy kivételesen, nagyon figyelmesek, szeretetteljesnek, támogatóak legyenek, de ez a viselkedés az általában megfigyelhető, hogy nem tükrözi a valódi változásokat vagy fejlődésüket, csupán nem szeretnék megélni az elhagyást. Ez a fajta manipulatív viselkedés különösen veszélyes, mert képes meggyőzni az áldozatot arról, hogy a kapcsolat az javulóban van, ez pedig újabb reményeket és elvárásokat kelthet az áldozatban. Az áldozat az gyakran hisz a változás lehetőségében, és a döntéseiket ez alapján alakítják, ami újabb megbocsátásokhoz vezethet, azonban amint a narcisztikus ismét úgy érzi, hogy biztonságban van, vagy elérte azt, amit akart, akkor visszatér az eredeti káros viselkedés mintákhoz. Ez a ciklikus dinamika rendkívül káros lehet, mivel az áldozatok azok egyre mélyebbre süllyednek ebben az egészben, mondhatni, hogy egy csapdában vannak, kétségek között kiábrándultan, miközben egyre többször kérdőjelezik már meg a saját ítélőképességüket és a kapcsolatnak a valós állapotát. Tehát ez az idézőjeles jó viselkedés csapdája folyamatosan táplálja az áldozat reményeit egy jobb kapcsolatra, miközben megakadályozza,
hogy szembenézzenek a valósággal, a száraz rideg tényekkel, és hatékonyan lépjenek fel a narcisztikus manipuláció ellen. Az áldozatok gyakran érezhetik úgy, hogyha most még egy esélyt adnak, akkor talán megváltozhat a helyzet, amely azonban nagyon ritkán fordul elő. A változás egy narcisztikus esetében komoly önismereti munkát igényelne, emellett pedig még professzionális szakmai segítséget is, pszichoterápiát, és mint tudjuk, egy narcisztikus az nem igen vállalkozik ilyenre. Mi az, amit tehetünk? Az első és legfontosabb lépés, úgy gondolom, hogy a helyzetnek a teljes körű tudatosítása. Ez magában foglalja a narcisztikus viselkedési mintáknak a felismerését, és annak elfogadását, hogy ezek a minták, ezek milyen hatással vannak a saját életünkre és jólétünkre. Miután megvolt a tudatosítás, hogy mi ez az egész, amiben vagyunk, akkor elengedhetetlen a saját határainknak a meghatározása, tehát a határokat állítani nem csak azt jelenti, hogy megmondjuk a másik félnek, mi az, ami elfogadhatatlan számunkra, hanem azt is jelenti, hogy következetesen ragaszkodunk ezekhez az elvekhez, még akkor is, ha ez konfliktusokhoz vezet. Határok meghatározása és fenntartása az segíthet megvédeni az adott személy érzelmi és pszichológiai integritását, és csökkentheti a narcisztikus viselkedés hatásait ránk nézve. Ezen túlmenően nagyon fontos, hogy az érintettek támogatást keressenek, ez magában foglalhatja pszichológiai segítség igénybevételét, speciális tanácsokkal, útmutatásokkal látják el az érintetteket, hogy hogyan kezeljék ezeket a nehézségeket, és hogyan építsék újra az önbizalmukat, a saját életüket. Meg lehet itt említeni még a támogató közösségeket, amelyek hasonló helyzetekkel foglalkoznak. Ezek szintén kiváló források lehetnek, mivel lehetőséget biztosítanak tapasztalatok megosztására és az érzelmi támogatásra is. Fontos továbbá felismerni azt is, hogy nem minden kapcsolat menthető, és nem is kell minden kapcsolatot megmenteni, főleg ha a másik fél az vélhetően narcisztikus, néha a legbölcsebb döntés a távolságtartás, vagy inkább a kapcsolatnak a teljes megszakítása. Ez különösen akkor igaz, ha a kapcsolat állandóan egyoldalú megbocsátást igényel, anélkül, hogy valódi, tartós változás következne be. Ilyen helyzetekben a kapcsolat fenntartása az hosszú távon több kárt okozhat, mint amennyi előnyt hozhat, és gyakran a saját érzelmi jólétünk rovására történik. Végül, bár a megbocsátás az valóban egy nemes emberi cselekedet, fontos, hogy ne váljon eszközzé a saját érzelmi jólétünk kárára. A kapcsolat fenntartása az állandó megbocsátást igényel anélkül, hogy ez viszonozva lenne, érdemes átgondolni ennek fenntarthatóságát és hosszú távú hatását az életünkre nézve. Az önbizalom és az önbecsülés újraépítése, a személyes határoknak a fenntartása és a támogató kapcsolatoknak a kiépítése úgy gondolom, hogy kulcsfontosságú lépések lehetnek a narcisztikus kapcsolatokból való felépülés után. A narcisztikus csak abban mester, hogy elhiteti azt, hogy az erőnek a 100%-a az nála van, de valójában nincs nála semmi. Saját életünk felett mi rendelkezünk, mi döntünk. Én úgy tudom, hogy mindenkinek csak egy élete van, de majd biztos lesz, aki kijavít. Mivel egy életünk van, éljük meg azt úgy, ahogy nekünk jó, és hogy jól érezzük magunkat benne. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig sok videó van feltöltve. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét!